Mi vár az ingatlanodra, hogyha az én megbízásomba kerül? Nézzük csak! Először is, a felmérés során igyekszek a lehető legjobban megismerni ingatlanodat az alapoktól egészen a tetőig. Fontosnak tartom, hogy nem csak az ingatlan tulajdonságait ismerjem meg teljes körűen, de annak környezetét is. Éppen emiatt el szoktam menni pár körre gyalog, vagy akár kocsival, hogy megnézem, milyen pozitív tényezők vannak, amiket nem csak mutatáskor érdemes elmondani az érdeklődőknek, de már a hirdetésbe is érdemes belecsempészni. Aztán jön a fotózás. Az ingatlanról kívül belül minőségi HDR fotókat készítek állvány segítségével. Nagyon fontos a képek szerepe a hirdetésben, hiszen az érdeklődők a képek alapján döntik el, hogy azt az ingatlant szeretnék-e megtekinteni, vagy sem. Ahhoz, hogy az érdeklődők még inkább el tudják képzelni magukat az ingatlanban, videóbemutatót készítek. Ilyenkor az ingatlan külsejéről és belsejéről egyaránt készülnek felvételek, illetve hogyha olyan a környék, akkor a környékre is elmegyek felvételeket készíteni, hogy meglegyen a tökéletes hangulat. Célom, hogy az értékesítési folyamat a lehető leggördülékenyebben haladjon előre. Éppen ezért igyekszek a lehető legtöbb terhet levenni a tulajdonosok vállairól, beszerzem a szükséges dokumentációkat, elintézem a szükséges ügyeket a földhivatalban, illetve együttműködő partnereim segítségével elkészítettem az ingatlan energetikai tanúsítványát is. A felmérés során lézeres távolságmérő segítségével felmérem az ingatlan méreteit. Ezt követően, mikor megvannak a pontos adatok, elkészítem az ingatlan méretarányos alaprajzát. Azért fontos a méretarányos alaprajz, hogy az érdeklődők már igazából a hirdetés láttán tudjanak számolni azzal, hogy melyik helyiségbe hogyan férhetnének el. A megbízásomban lévő ingatlanoknak saját weboldalt készítek, ahol az érdeklődők megtalálnak minden szükséges adatot, leírást, fényképeket, alaprajzot és videóbemutatót is. Ha tetszett a tartalom, akkor kövess be, nyomj egy lájkot, és ne feledd, ha eladnád ingatlanodat, keresd bizalommal.